AI kereskedés, valószínűleg láttad már a csillogó hirdetéseket és a nagy ígéreteket. De vajon ez csak hype, vagy valóban segíthet a kereskedésedben? Annyi úgynevezett AI kereskedési oldal és hamis utánzat létezik, hogy nehéz eldönteni, mi a valódi. Ebben a videóban tisztázzuk a dolgokat, elmagyarázom, mi az az AI kereskedés, miért népszerű, és hogyan használd biztonságosan, csalások nélkül. Miért az AI kereskedés a forró téma most? A mai piacok rendkívül gyorsan mozognak. Az árak ezred másodpercek alatt változhatnak, és rengeteg az adat, a grafikonoktól a hírekig. A legtöbb ember nem tudja mindezt manuálisan elemezni. Itt jön képbe az AI. Az AI sokkal gyorsabban dolgozza fel az adatokat, mint bármelyik ember, és másodpercek alatt talál mintákat. Gyakorlatilag egy asszisztens, amely a hét minden napján 24 órában figyeli a piacot érzelmek nélkül. Nem csoda, hogy az érdeklődés megugrott. A piac az előrejelzések szerint 2030-ra meg háromszorozódik. De legyünk tisztában vele, a népszerűség nem jelent mágiát, maradjunk a realitások talaján. Tehát pontosan mi is az az AI kereskedés? Egyszerűen fogalmazva, algoritmusok használata a folyamatban. Ahelyett, hogy te tanulmányoznád a grafikonokat, az AI szoftver végzi el a nehéz munkát. Elemzik az adatokat, felmérik a kockázatokat, és akár automatikusan végrehajtják az ügyleteket. Ezek fejlett botok, amelyek a gépi tanulás révén menet közben alkalmazkodnak a piaci feltételekhez. Például, ha az AI észrevesz egy mintát a kriptoárakban, átprogramozás nélkül is módosítja a stratégiáját. Olyan, mint egy fáradhatatlan elemző melletted, aki tized másodpercek alatt hoz döntéseket. Így működik a kulisszák mögött. Először is jönnek az adatok, árak, hírek, közösségi média hangulatok. Másodszor a jelgenerálás. Az AI elemzése alapján azonosít egy vételi vagy eladási lehetőséget. Harmadszor a végrehajtás. Ha automatizáltad, az AI azonnal elhelyezi a megbízást a brókerednél. Végül a kockázatkezelés. Egy jó rendszer automatikusan beállítja a stop-loss szinteket a védelmed érdekében. Tehát a folyamat adat be, AI értékel, ügylet ki, és a védőháló is a helyén van. Ki használhat AI kereskedést? Röviden, szinte bárki, a kezdőktől a profikig. A kezdők számára az AI leegyszerűsíti a bonyolult folyamatokat és kész stratégiákat kínál. Persze az alapokat továbbra is érdemes megtanulnod, az AI nem helyettesíti a tudást. A tapasztaltaknak pedig hatalmas lökés. Az AI egyszerre több 100 piacot tud figyelni érzelmek nélkül. Segít a fegyelemben is, nincs félelem vagy kapzsiság, csak adatalapú döntések. Hogyan használhatod ezeket? Általában nincs bonyolult telepítés, a felhőben futnak. Böngészőből vagy mobilról is elérheted, bárhonnan, ahol van internet. Nincs szükség külön hardverre. Gyakori kérdés. Átadom az irányítást? Nem, te maradsz a főnök a saját számlád felett. Az AI az épán keresztül csak kereskedik, de pénzt nem tud felvenni a számládról. Bármikor leállíthatod vagy felülbírálhatod. Az AI csak egy eszköz, ami neked dolgozik. Mielőtt élesben kezdenéd, teszteld le. A legtöbb helyen van demo mód virtuális pénzzel. Nézd meg, hogyan teljesít kockázat nélkül. Csak akkor válts élesre, ha magabiztos vagy. Nagyon fontos. Ellenőrizd a platformot. Nézz utána a fejlesztőknek és a múltjuknak. Menekülj, ha valaki garantált profitot vagy irreális 95%-os sikert ígér. Ilyen nincs. A valódi kereskedésnek mindig van kockázata. Pár óra kutatás sok kellemetlenségtől megvédhet. Mi tehát a végső következtetés? Az AI értékes eszköz lehet a gyorsaság és a fegyelem miatt, de nem csodafegyver. A piacok kiszámíthatatlanok, és az AI is hibázhat. Használd kiegészítésként, de maradj éber, ez a videó oktatási célú, nem pénzügyi tanácsadás. Ha többet szeretnél tudni, nézd meg a linket a leírásban. Köszönöm a figyelmet, sikeres kereskedést!